Hello mindenkinek! A mai videóval egy új korszakot fogunk kezdeni. Mégpedig egy picit az oktatás fele szeretnék vonulni. És a mai óránkon, idézőjelben óránkon, a sima háztartási kis varrógépet szeretném bemutatni, egy ilyen alapszintű, picit érintve különböző szakmai dolgokat bemutatni, hogy hogyan is működik egy ilyen háztartási varrógép, amit sokszor látok a különböző prospektusokban, hogy lehet kapni ilyen kis háztartási varrógépeket, ilyen 30-36 ezer forintos árakba, amik úgy gondolom, hogy egy alapszintű kis otthoni varrogatása nagyon megfelel mindenkinek, aki ezzel szeretne egy picit hobbi szinten foglalkozni. Tehát az első óránkon a háztartási varrógép működését szeretném bemutatni, amit én annak idején ezt a géptan órán tanultam meg. Hát az én varrógépem, ez egy nagyon régi Victoria nevezetű, fogalmam sincs, fingom sincs, hogy milyen márka ez egyáltalán, de én ezt a varrógépet már csak igazából gomblyukozásra használom, meg külön ilyen automata gomblyukozó gépem az nincsen, de arra, hogy most egy bluesra vagy ingre egy pár gombjukat rakjak, arra teljesen megfelel ez a varrógép is. Kinézetre, hát jó, mondom, ez egy régebbi fajta, mostani Singer varrógépek, amiket lehet kapni így a boltokba, azok is teljesen jók, de lehet, hogy máshol helyezkednek el a bizonyos dolgok, de a fő dolgok azok biztos, hogy itt a varrógép elején helyezkednek el. Például itt vannak ezek a csatorna, vagy hogy is mondjam, nem is tudom milyen, úgy mondom csatorna választó, programválasztó kis kerék, amivel be tudjuk állítani a különböző mintákat, öltésformákat, hogy hogyan szeretnénk varni a varrógéppel. Tehát ugye van az alap öltés minta, ami háromféle öltés távolságot mutat, egy apró öltésű, egy közepes és egy nagyobb öltésű. Ez kb. Hogy 1 centiméterbe hány öltés hossz van, de ezt, hogyha rámentek, ott van a vonal, oda tekeritek, tehát ott a vonal, oda tekered, és akkor azon a fajtán fog majd ölteni. Vagy pedig van a cikcak öltés, ez is van a nagyon-nagyon apró, a nagyméretű és a közepes, amivel vagy a nagyméretű, vagy a közepessel szoktuk az anyag szélét eltisztázni, hogy ne foszloljon, ne bomoljon ki az anyagnak a széle, és sokkal minőségibb terméket tudtok kiadni a kezetek közül. Utána itt a varrógép lapján is végig lehet látni a különböző varrás formákat, mintákat. Hát ezek ilyen díszítő elemek is vannak köztük, hogy teljesen így behurkolj, ezeket sose használtam még, úgyhogy ez is fingom sincs, hogy milyen. Lehet, hogy erre külön talpat kell cserélni. Tehát ez az egyik, ami ilyen dolog. Van egy ilyen oda-vissza kar, amivel el tudjuk varni a varrást. Tehát elerősítjük a varrás elejét és a varrás végét. Utána van egy munkaasztal vagy munkalap, amin egy talp helyezkedik el,
egy tűszár, tű, és ott a tűszára. A cseréjét, mindjárt egy picit itt fényt jobban mutatok. Tehát itt van a tű. A háztartási varrógépekbe a tűt úgy cseréljük, hogy itt oldalt vagy csavarhúzóval, vagy ezzel a kis tekerőjével, tehát biztos, hogy van ott valamilyen kis tekerő, amit kilazítotok, és ki tudjátok venni a tűt. Háztartási varrógép tű kell a háztartási varrógépbe, mert vannak az ipari varrógépek, amiket a gyárakban használunk, gyors varrógépek, és vannak ezek a háztartásik. A háztartási varrógép tűje attól más, hogy a tűszára az le van vágva. Tehát van egy ilyen lapos része magának a tűnek. Ugyanúgy van benne egy ilyen kis vájat, egy hosszú horony, és egy rövid horony, úgy hívjuk. Mindjárt megmutatok egy ipari gyorsvarrógépnek a tűjét. Tehát a háztartási varrógépnek ez a háztartási varrógép, ennek itt egy ilyen lapos oldala van, az ipari varrógépnek pedig nincsen, ezt most itt forgatom körbe, tehát ennek a tűszára végig kerek. Ezt nem kell ebbe venni, hanem a levágott szárút. Jó, és a behelyezése a varrógépbe a szabályos, a tűszárnál a hosszú horony az van mindig magatok fele. Tehát a gombjuk, beszélek már marhaságot, tehát a tűbe a lyuk, az felétek áll, de úgy, hogy a tűszáron van egy ilyen bevágás, és teljesen fölig be van a tűcomb nyakáig vágva. Az van felőletek. Tehát a tűcomb, ami le van vágva fölül, az van hátul. És úgy rakjátok be. Kirazítjátok a kis csavart. Szerintem azok a modernebbek is ugyanígy vannak. Tehát itt van elől a hosszú horony, benne a tűbe van ez a vágás, az a hosszú horony, és az van felétek. Tehát felétek van a gombjuk. Nagyon jó, ott láthatjátok, meg az udvart is a háttérbe. Jó, tehát ennyi. Ez bele, jó, meghúzod, és kész. Itt hátul ez a talpemelő. Ezzel emeled a talpat. Amikor elkezdesz varni, fölemeled, berakod az anyagot a talp alá, és leengeded. Jó? Ennyi. Aztán szemből ugye befűzöd a tűt, ha látnám, de na, mindjárt. Idegesít, hogy most a kamera is itt bámul. Jó, benne van, oké. A másik dolog, ami nagyon fontos, az alsó szál. Hát ez ilyen leszerelhető kis asztallapja van, ilyen toldás. Vagy itt, tehát vagy oldalt, de mindenféleképpen alól van
egy ilyen kivehető kis fém akármi. Ezt hívjuk bobinnak. Ebbe a bobinba kerül bele az orsó. Ez a kettő összerakásával, amit fontos jól megtanulni, hogy vannak ezek az orsók, minél több, annál többféle színű cérnát rá tudtok orsózni, és nem kell mindig akkor orsózni éppen, hanem jó, most fekete kell, akkor kiveszed, és akkor van fekete. Tehát itt van az orsónk, ez van műanyagba is, vannak ilyen fémbe is, a műanyagok is teljesen tökéletesek. És rá van orsózva, majd azt is mindjárt megmutatom, rá van orsózva a cérna. A cérna vége, az fölül van. Így fogod meg, hogy megfogod a cérnát a kezedbe, fölül van a felső részénél, tehát fölül van, így jön, megfogod, és az orsó, vagy a bobinba beleteszed. Beletetted, és ott van egy vágás a bobinon, van egy vágás, amit ott beakasztasz, fogod, és ide ebbe a kampóba beakasztod. Még egyszer mutatom. Tehát mindig fölül van a cérna vége. Megfogod két ujjal, a tenyeredbe vagy a másik 3 ujjadba fogod a cérna végét. Fogod a bobint, ott van a vájat, beleteszed, megfogod, beakasztod, húzod, és beakasztod. Jó? Utána így oldalra elteszed a cérnát, és itt ez a kis kinyitható akármit, én nem szoktam ezt külön így fogni, hanem én így fogom, és így beteszed erre rá. Tehát ide. Ha nem megy be, akkor addig forgatod, egy picit mozgatod jobbra-balra, hogy bemenjen. Utána a felső szállal, ami be van a tűbe ugye fűzve, fogod, és magad fele tekered, és lehet látni majd, hogy lejön a tű, és az alsó szálat fölhúzza. Na hát ez most jó beégés, mert... Na, igen. És akkor meghúzod, és már fönt is van az alsó szál is. Mind a kettő. Rácsukod, visszateszed az asztaltoldást, tehát visszatesszük, és itt ugye oldalt van ez a tárcsája a varógépnek. Itt már esünk-kelünk a lányommal, hogy bemutassuk itt nektek. Szóval itt van ez a tárcsa, és ezzel tekered magad fele, és így húzod fel az alsó szálat. Jó? Ennyi az, hogy elkezdjetek varni. Utána, ha bármilyen probléma van az öltéssel, hurkol, úgy nevezzük, hogy ilyen kis apró kis csomócskák vannak az öltéseken, akkor ezzel tudtok állítani. Tehát a varógépnek az elején van egy ilyen feszítő, lazító, öltés szabályozó kis szabályozója, amivel vagy balra, vagy jobbra tekergetve, hát logikusan, hogyha
ha rátekersz, akkor szorosabb lesz a felső szál, hogyha kifele tekered, akkor pedig lazább. És ezzel kell játszani addig, amíg szépen nem kezd el varni a varógép. Tehát ezt mi is, akik sokszor napi szinten ezzel dolgozunk, tehát félbehajtod az anyagot, és egy pillanat, ez most egy cikcak varógép, vagy varrás, öltés, és akkor szépen fogod, és megnézed, hogy na, hogy var. Itt lehet látni egy picikét, hogy ott vannak a fekete felső szálból kis pöttyek. Tehát akkor lazítunk rajta még, és ezt így be kell állítani. Picit tekersz rajta, ha még mindig van, akkor még mindig tekersz. Itt már sok van, még nagyobb, akkor visszafele tekerünk. Tehát ez egy ilyen jó kis játék. Itt már látható, hogy kicsit szorítani kellett, és már most egyre kisebb ehhez képest az öltésünk. Tehát így lehet szépen, gyönyörűen beállítani a varógépet. Amikor kiveszed a talp alól az anyagot, és még a tű lent van, elveszed a kezed onnan, hogy nehogy rálépjél, mert még a lábad a talpon van, itt oldalt a tárcsával fogod, és föltekered a tűt, hogy fönt legyen, utána fölemeled hátul a talpemelőt, és gyönyörűen kihúzod a talp alól az anyagot, és elvágod. Jó? Ez volt még, amit akartam megmutatni. A következő még, amit gyorsan meg szeretnék mutatni nektek, az orsózás. Nekem itt fönt van az orsózásom, tehát ez az alsó szál, ami az orsón van, cérna, azt mutatom be. Itt van egy teljesen üres orsó. Van az orsókon általában egy ilyen bevágás. Azt a bevágást erre a kis pöcökre oda kell irányítani. Tehát rárakod az orsót. Ez lehet itt fönt a varógépen, de már lehet itt oldalt is, tehát sok helyen elhelyezkedik ez a fajta dolog. Utána itt a szál erősség szabályozó fölött beakasztjuk ide ezt a cérnát, amit akarsz orsózni, és rátekered az orsóra egy picit. És ezt összenyomod az előtte lévő kis fém akármivel, de valahol csak egy ilyen kis pici rudacska van, és azt nyomod oda, tehát sajnos nem tudom mindegyik félét megmutatni. És ami nagyon fontos ebben még, hogy készen állunk az orsózásra, de még mielőtt a pedált elkezdjük nyomni gőzerővel, a felső szálat kihúzzuk a tűből, és az alsó szálat, a régi bobint az orsóval, azt kivesszük, mert úgy összegubancolódik minden, hogy aztán csak a műszerész tud rajtatok segíteni, hogy na, ott az összes gubancot mindent kiszedje. Jó? Utána, mikor minden üres, a talp föl van emelve, a cérnára rárakod a
kezedet. Jó, ez az enyém régi már, és akkor nagyon dobálja, de lehet, hogy a moderneknél ez már nincsen. És akkor elkezdett szépen nyomni a pedált, és így orsózunk az orsóra. Amilyen színű ruhát készítetek, olyan színű cérnát, alsót, felsőt, így tudtok. És ez így szépen. Amikor tele van, akkor ez kipattan, fogod, levágod, és már lehet is berakni a bobinba. Jó? Ezt akartam még megmutatni. És még ami fontos, van itt fönt egy ilyen, mindjárt mondom, hogy mi a neve, ez a talp erősséget szabályozza. Tehát, ha valami nagyon vékony selyem anyagot abból vartok valamit, akkor ezt a talpat le kell nyomni egy picit jobban, hogy jobban tudja vinni a fogazat alól. Tehát az a talp fogazata, hogy jobban tudja vinni az anyagot, ezt lenyomjuk egy picikét, és így könnyebben halad a munka. Ha viszont egy vastag polárt, vagy pulcsit, vagy mit tudom én, ilyen nagyon vastag valamit, akkor ezt teljesen kipattintjátok, és akkor lazán van helye a talpnak és az anyagnak, hogy ott az elférjen, és tudjon menni szépen az anyag. Hát ennyit gondoltam, ugyanúgy van ugye villanykapcsoló, és még amit még szeretnék megmutatni, a kis dobozkájába különböző kellékeket, talpakat lehet találni. Ugye egyik a gomblyukozó talp, vagy pedig ilyen oldalt behajtó, tehát ez behajtja az anyagnak a szélét, és csak tűzni kell, tehát nagyon sok segítséget ad egy hobbivarrónak, de én most ezt a gomblyuk készítő talpat mutatom meg. Itt hátul a varrógépnél van egy ilyen kis kallantyú, amit ha megnyomsz, akkor elengedi az előző talpat, és szépen aláteszed, és ráengeded a talpat, és kész is. Készen áll a gomblyukozásra, és a gomblyukozásnál itt mutatja, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es fázis, tehát az 1-esnél ezt az oldalt, a bal oldalát fogja majd elkezdeni gomblyukozni, utána a 2-esnél reteszel egy picit, utána 3-asnál a jobb oldal gomblyuk részét varja ki, és a 4-nél pedig megint ismét elreteszeli a gomblyuk végét, befejezését. Na, hát ennyit akartam volna, remélem, hogy elég érthető volt. Nyugodtan írjatok oda alá véleményt, vagy ha kérdésetek van, hogy még mit mutassak be, mert nagyon szívesen megmutatom. Terveim közt van a következő videóban, hogy a szeptemberi Burda újságot megvásárolom. Ha gondoljátok, ti is tegyétek ezt, mert azokból fogunk dolgozni majd. Megmutatom, hogy egy alapkis blúzocskát, vagy egy trikót, vagy valami őszi dolgot hogyan lehet kivenni a szabás mintát abból, és utána azzal otthon többféle anyagból el tudjátok majd készíteni. Tehát erre készüljetek, hogy jövő hét végén szerintem elkezdem, és akkor szeretettel várlak benneteket.
Ha tetszett a videó, vagy ha szeretnétek továbbra is velem tanulni, akkor kövessétek be az oldalamat, és szeretettel várok mindenkit, meg építőkritikát is. Úgyhogy további szép hétvégét nektek, sziasztok!